Regész község önálló lett, tehát saját önkormányzata alakult, ugye 90-ben már megfogalmazódott a gondolat, hogy valamit tennünk kellene Regészi vár romjaival, maradványaival. Az Észak-Magyarországi Operatív Programban benyújtott pályázatunkat kedvezően bírálták el. Ennek köszönhetően egy igen nagy jelentőségű helyreállításba kezdhettünk a Regészi várban. Az északi tornyot, vagy más néven az öreg tornyot sikerült teljes egészében helyreállítani. Regész várának a története valamikor a 13. századig nyúlik vissza. A vár építtetői feltehetőleg az Aba nemzetség tagjai közül kerülhettek ki. A vár a 17. században arról lett híres és nevezetes, hogy II. Rákóczi Ferenc itt töltötte a gyermekkorát. 1676. március 27-én született Borsiban, Regésztől nem is olyan túlságosan messze II. Rákóczi Ferenc. 1677. december elején Munkácsról a család átköltözik Regészre, és 1678 elején Zrínyi Ilona, az édesanyja, már Regészről keltezi a leveleit. És amikor II. Rákóczi Ferenc 4 éves, akkor itt Regécen kezd el írni, olvasni, tanulni. Tudjuk, hogy külön nevelőt rendelnek a számára, és hát ez az időszak II. Rákóczi Ferenc számára igen mozgalmasnak bizonyult. Az északi torony, ami a projekt legnagyobb kihívása volt, 2015 áprilisa és október között épült teljes mértékben újjá. A torony és a körülötte helyreállított terület 2015 decemberében lesz látogatható. A torony északnyugati oldalán a vár jelenlegi bejáratánál egy vadonatúj, mindenféle komforttal felszerelt fogadóépületet építettünk. Ebben az épületben helyet kap a beléptetés, büfé, illetve ajándékbolt. A Regészi vár, ahol II. Rákóczi Ferenc a gyermekkorát töltötte című projekt, 2 helyszínen valósul meg. Az egyik természetesen maga Regész vára. A másik helyszín a településen egy önkormányzat tulajdonú telek. Itt létesül egy úgynevezett látogatóközpont, amely elkészülte után helyet ad különböző kiállításoknak, tárlatoknak, installációknak. Helyet kap ebben a létesítményben egy 3-dimenziós vetítőterem. Itt a látogatók majd megtekinthetik a vár 3 különböző korszakát felölelő animációs filmet. Helyet kap itt egy kávézó, egy ajándékbolt, illetve régészeti központ, kőtár szintén létesül a látogatók központ területén. Mindez a látogatók számára 2015. decemberében kerül átadásra. Napjainkban a várat Simon Zoltán vezetésével tárják föl. Az ő elbeszélése alapján szenzációs leletanyag kerül elő az omladékok és romok alól. Többek között megtalálták Báthori Zsófia csontfésűjét, rendkívül jelentős éremlelet, sőt, még olyan csempék is előkerültek, amik azt a feltételezést engedik meg, hogy Regész ugyanolyan csempézett szobákkal rendelkezett, mint a Vöröstoronyban levő Bokályos ház, vagy a Gyulafehérvári Rákóczi fejedelmi palota. Rendkívül jelentős a vár kályhacsempe anyaga, feltételezhetően előbb-utóbb sikerül majd egy cserépkályhát is rekonstruálni a Regészi várból. Készült Regész község önkormányzatának megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával.